Sziasztok, én Simon János vagyok. A mai napon ezt a laptopot fogjuk egy kicsit felturbózni, feltelepíteni. Egy nagyon régi ismerősömtől kaptuk ezt a gépet. Krisztinától, aki vásárolt tőlünk egy gamer gépet, és mivel végigkövette a Covid alatt is a ténykedésünket, hogy több száz laptopot adtunk gyerekeknek, így mondta, hogy ha esetleg meg tudjuk csinálni valakinek, és tudunk olyat, akinek oda is tudjuk adni, aki valóban rászoruló, vagy nehezen tudna megvenni magának egy laptopot, akkor adjuk neki oda. Ezt most egy általános iskolás kislánynak fogjuk megcsinálni. Ugye, hát a Kréta az már régóta van, szülők is régóta használják, csak így mostanság aktívabban kell használni, ugye most már az igazolás is azon keresztül van, stb. És meglátjuk, hogy mit tudunk kihozni ebből a gépből. Tartsatok velem, és akkor nézzük, hogy mit lehet vele tenni. Őszinte leszek, nem nagyon szeretem az Asus notebookokat. Törik, mint a ropi. Egyébként viszonylag szép állapotban van, ahogy néztem, az akkumulátora is még használható, úgyhogy biztos szeretni fogja. Alapesetben egyébként ez egy Pentium M-es dual-koros proci van benne, tehát egy sima Intel Pentium proci van benne. 4 GB RAM, 500 GB HDD, és van legális Windows, az azért szimpatikus. Mint elfelejtettem a kis felnyitókáimat. Ugye ilyennel nyitjuk fel a notebookot. Úgyhogy nézzük. Legalább azt is fogjátok látni, hogy hogyan szereljük a gépeket. Ezeknél az Asusoknál arra kell odafigyelni nagyon, hogy itt van ez a két zsanér rögzítő csavar. Na, azt, amint kiszedtük, onnantól a zsanért nem nagyon szabad mozgatni, mert akkor elkezd törni a mintaropi. Illetve, mondjuk ennél pont nem, de nagyjából tök különbözőféle csavarokat rak bele az Asus hosszúságba, és hogyha nem figyelsz oda és véletlenül az egyik helyre hosszabb csavart teszel be, akkor már át is ütötte a burkolatot a hosszabb csavar, és kijön a túloldalon, az azért kicsit kellemetlen. No, eddig jók vagyunk, és én ezt nagyjából így szoktam megoldani, hogy ne kelljen nyitogatni. Már úgy, hogy a zsanérban nincsen csavar. Mert ugye ennek a notebooknak nem az alja fog lejönni, hanem a billentyűzet felső része fog lejönni. Oké, ez megvan. Nyilván, ha már szétszedem a gépet, akkor csinálunk rajta egy tisztítást is, meg újra pasztázzuk a procit, bár mondjuk nem egy izomprocesszor, de attól függetlenül egy pasztázás kell neki. Igen, és akkor ott ugye most itt figyel a touchpadnak, de szép állapotú belülről. Touchpadnak és a billentyűzetnek a szalagkábele, azt kell kötni, és innentől ez már le is jött. Egyébként, hát nem tudom, hogy mennyire látszik, patika. Tehát, hogy így egy porszem nincsen benne. Csúcs szenzációs. Tehát, hogy így hát nem tudok rá mit mondani. Parádés. Hát lehet, hogy nem is. Tök fölösleges kiszedni az alaplapot. Annyira gyönyörű, szép tiszta. Bár lehet, hogy egy proci pasztázás nem ártana. Na mindjárt. Azért megcsináljuk. De hát ez valami csoda. Nem láttam még ilyen ennyi idős, ilyen tiszta használt notebookot, úgyhogy szerintem azért túl sűrűn nem volt használva, van egy olyan érzésem. Aksiki, még mielőtt bármit csinálunk.
Jó, jön ki a vinyó. Ugye azzal tudunk elérni sebességnövekedést, mindenképpen el tudunk azzal érni sebességnövekedést, mondjuk így, hogyha a Winchestert kicseréljük SSD meghajtóra. Most sokan mondhatják, ó, öcsém, ezzel a hokedli géppel mit izelsz, ez már kuka, dob ki. Valóban, lehet, hogy így gondolod, viszont vannak olyan emberek, akik mondjuk nem tudnak megfizetni még egy használt laptopot se. Esetleg valami csoda folytán van internet, vagy a szomszédtól szereznek internetet, optika, és akkor esetleg tudják használni. Na most az ilyen emberek meg örülnek neki. Úgyhogy köszi, de olyan komment nem kell, hogy ó, dob ki, ó, de gagyi. Kávéfőző kikapcsol. Lehúzzuk a ventilátort, ez itt van. Lehúzzuk a hangszórót. Az IO portot is kikötjük. Ez egy ilyen szalagkábellel érdekes. Miért így oldották meg? Mert gyakorlatilag egymás mellett van a két panel. És egy ilyen, mutatom. Tehát itt. Nem is értem, hogy miért nincs egybeöntve, mert ki lehetne venni simán úgy is. Itt tök egymás mellett van, és egy ilyen kis 2 centis IO kábellel van összekötve. Na nézzük. Egyszer már egyébként ugyanilyen gép járt nálam, nem is hasonló, hanem tök ugyanilyen. Kivesszük lepattintjuk a wifi kártyát. És azt nézem, hogy van-e még csavar, de valami még fogja. Aha, meg is vagyunk. Kijelző, mintha lett volna már cserélve. Túl könnyen feljött a kijelzőnek, a szalagkábelnek a matricája. Ugye, itt húzom most le a szalagkábelt. Túl könnyen feljött, és sokkal nehezebben szokott feljönni. Aha. Picit így. Kiékeljük, hogy ne boruljon fel. No, tehát a másik fele az alaplapnak szintén parádés, gyönyörű, mintha vadi új lenne. Mondom, nem is láttam még ennyire tökéletesen tiszta alaplapot. Ugye ennek itt van a procia. Tehát, hogy azért túl nagy melegedés ebbe a prociban nincs. Ez egy nagyon alacsony fogyasztású proci, és mivel nagyon alacsony a fogyasztása, így gyakorlatilag a melegedése is viszonylag kicsi. Ettől függetlenül arrébb tesszük. Oké, jön ide az alaplap. Keresünk egy másik fejet hozzá. Nem fordul el, ez nem jó. Na, az lehet, hogy ebbe az iFixit készletben nem lesz. Nem menőzök vele. Annó a valami PC Word, vagy valami hasonló folyóirat előfizetéshez kaptam. Hozzáteszem. Jön a kínai cucc. Hogy nem találok az iFixitbe olyan fejet, ami jó lenne ide. Aha, ez ide tökéletes. Jó rá van szorulva. Jó száraz. Akkor jöjjön a paszta cucc. Pasztázáskor 3 dolgot használok. Egy nedves törlőt, speckó, alkoholos egyébként, egy szárazat, egy pasztát, ja, és egy fültisztítót. No, hát akkor hajrá! Gyakorlatilag a fültisztítóval távolítom el a régi pasztát. Letöröljük. Tehát eltávolítjuk a régi pasztát,
Én mondom, ezt fültisztítóval szoktam. Így. Tadam. Még szükség lesz rá. Szárazzal át szoktam azért törölni. Így. Lejött az összes paszta. A nedvesre azért van szükség, ezzel szoktam a föltisztító pálcikáról leszedni a pasztát, illetve a hűtő részről is szintén ezzel szoktam leszedni a pasztát, főleg ha rá van nagyon ragadva. Hát ezt nem tudom mennyire fog látszani. Semennyire. Voilà. És akkor MX6. Általában ezt használom az átlagos gépeknél. Gamer gépeknél Noctuát szoktam az esetek jelentős részében használni. Kivéve, ha a megrendelő mást igényel. Egy nagyon pöppet ráteszünk. Bőven elég. Lehet, hogy még kicsit sok is lett. Meglátod, tényleg csak nagyon kicsi. Megnézzük, hogyha ráteszem, kicsit elmozgatom, és még rá se húztam, és gyakorlatilag az egészet beterítette, úgyhogy bőven elég, sőt, mondom, még lehet, hogy sok is lesz egy kicsit. És akkor mehet vissza a csavar. Terveim között az szerepelt, hogy 2 darab memóriafoglalat van benne, és akkor 8 giga memóriával fogom odaadni. Van egy szép jó nagy kupac 4 gigás DDR3-asom, nem kevés. Sajna nem nyert, mivel hogy 1 darab foglalat van rajta, az látszik is. 8 gigásom sajnos 1 darab sincs, úgyhogy ezzel a 4 gigával kell megelégednünk. Hát megnézem, hogyha nagyon lassú lesz, bár nem hinném, akkor elképzelhető, hogy rendelek bele egy 8 gigásat, és akkor azzal adom oda, de szerintem elég lesz, hogy egy SSD-t beleteszünk. No, hát akkor visszajön a gép. Hát kompresszort ebben az esetben most jelenleg nem fogunk használni, mert totálisan felesleges. Ezt visszatesszük ide. Passzolódjon bele. Megy vissza az alaplapunk. Pasztázásunk megvan. Figyelünk arra, hogy a kábelek ne menjenek be az alaplap alá. Igen, kellemesen sikerült kiejteni a Wi-Fi kártyát. Reméljük, hogy az a Wi-Fi mellett nem csak Wi-Fi, hanem Bluetooth is. Hadd örüljenek. Hadd legyen minél extrább a gép. Oké. Jó. Megy vissza a kijelző szalagkábel. Mondjuk meg sem néztem, hogy beindul-e a gép. Mert megcsinálom a pasztázást, és nem is működik. Oké. Ide rakunk, meg lesz, rakunk egy kevés kiváló ragasztót, 5. Szeretem lefixálni, leragasztani a kijelzőnek a szalagkábelét, nehogy valami miatt elmozduljon, úgyhogy őt is mindenképpen lefixáljuk. Miért hőálló ragasztót? Mert ez van. Van, amikor textilragasztóval ragasztom vissza, de alapesetben
hőállóval, ha lehet. Jó. Most itt, minthogyha nem lenne kellőképpen beakadva ebbe a kis pöcökbe az alaplap. Ura. Oké. Most jó. Most be van akadva. Csipesszel fogom visszatenni. Ezzel tökéletesen bele lehet illeszteni. És kicsit le lehet fixálni is. Megy vissza a wifi rögzítő csavar. Nem szeretem a wifi kártyákat, mert kicsit fáradtabb vagy, akkor pikpak le tudod törni a... Pikpak le tudod törni az antenna csatlakozót a kártyáról, és akkor cserélheted ki. Érdekes egyébként, ennek egy kábele van, úgyhogy gyanús, hogy nincsen benne Bluetooth. Jó, és akkor ugye jelölt helyekre mennek vissza a csavarok, az alaplaprögzítők. Nem, ide nem, bocsánat. Itt van még egy jelölt hely. Az optikai meghajtó jön még vissza. Itt van egy jelölt helyünk. Egy kis háromszöggel meg van jelölve egyébként, hogy hova kell visszatenni a csavart. Egyébként nem egy bonyolult dolog szétszedni egy gépet, nyilván kell hozzá rutin, meg lehet próbálni rutin nélkül is, nem mondom, de azért, ha van rutinod, akkor lényegesen egyszerűbb, és tudod, hogy hol kell vigyázni, hogy hol tudsz hibázni. Pont ma jött be egyébként egy gép, nem, tegnap, ma vitték el, ahol azért nem szeretem egyébként, hogyha olyan gépet hoznak be, ami már egyszer szét volt szedve, mert hogy szomszéd Józsikával nekiugrottunk és megpróbáltuk megszerelni, de hát nem jött össze. Gyakorlatilag ők szétszedték, megnézték, megállapították, hogy fogalmuk sincs, hogy mi lehet a baj, majd behozták hozzánk. No, következő lépés, ezt a vinyót, ez egy szerintem 500-as vinyó, kiépítjük a keretből, és beteszünk, mindjárt keresek, egy SSD-t, hát egyébként ez 5 napot futott 100/100-as, valahonnan, valami használt gépből jött ki. Tehát szinte vadi újat teszünk bele. Japp, 500 GB. Seagate Laptop Tin. Ez még jó lehet adattárolásra, másra már gyakorlatilag nem. Na. És akkor most belegózzuk a helyére. Egy csavar, és akkor 4 csavar. Visszamegy az aksi. És készen vagyunk. És jöhet a Windows telepítés. Mivel Windows 10 Home BIOS licenszes a gép, így nyilván mi mást Windows 10 Home-ot fogunk rá telepíteni. Ugye ez a processzor, ami benne van, ez abszolút nem alkalmas a Windows 11-re. Bár hoztak már ide gépet, hogy brutál lassú a gép, most hozták el a szerelőtől, iszonyat lassú, alig lehet használni, csinálják már vele valamit, és egy első generációs, ismétlem, első generációs processzorral szerelt notebookra, úgy gondolták, hogy a legjobb ötlet egy Windows 11-et föltenni, mert hogy így miért ne? Üzenem, nem jó ötlet.
Nekem egyébként Windows 11-jel kapcsolatban a tapasztalatom az, hogy nyilván tettem már fel én is olyan gépre Windows 11-et, aminek a processzora abszolút nem támogatott, ugye hivatalosan támogatott, Microsoft támogatott, ami nyilván Windows 10 licensz az van rajta, ugye ami upgrade jogos Windows 11-re, úgyhogy aktiválódik is egyébként automatikusan a Windows 11 licensz. De én nekem az a tapasztalatom, hogy a 6. generáció az jó. Tehát az i-procikról beszélünk, tehát i5 6. genes procin tökéletesen fut a Windows 11. Na hát igen, most érte, egy csavar maradt. Egy csavar. És most azon kell kattogni, hogy ez vajon hol volt. Ja, megvan. Itt volt. Tehát i5 6. generáción parádé. Nekünk is a kasszagépünkön abszolút azt használjuk. Direkt azért, hogy teszteljük, hogy működik egyáltalán, jó-e, nem jó-e, mennyire kompatibilis vele. Semmi problémát. Egy Lenovo ThinkPad. Az égvilágon semmi problémát nem tapasztaltunk a Windows 11-jel kapcsolatban. 7. generáció ugyanez, és ugye 8-tól már kompatibilis a Windows 11-jel. Tehát én azt mondom, hogy ha valaki nagyon gondolkodik abba, hogy régi gépére Windows 11-et szeretne föltenni, 5. generációval nem próbálkoztam. A 4. én már elengedném. Tehát az semmiképpen. 3. generációsra tettem fel Windows 11-et, hát ilyen kipróbálási szándékkal. Van egy, és ráadásul egy izmos 3. generációs gépre, van egy HP Workstation notebookom, ami 3. generációs i7-es és HQ-s procival van szerelve, 32 GB RAM-mal, azért eléggé ütős. Régebben azt használtam nagyon-nagyon-nagyon sok évig vágásra, videóvágásra. Hát határeset volt rajta a Win 11, hogy őszinte legyek. Tehát Win 10-zel sokkal-sokkal jobb teljesítményt tudod hozni, mind rendelésbe, mind vágásba, mind bármibe. Abszolút alapvető működésbe is. Tehát én azt mondom, hogy 6. generációtól szinte észre se venni, hogy most az 6. vagy 8. generációs proci. Tehát tényleg viccen kívül. De hát azért alatta én azért megfontolnám. Van egy csomó alternatíva egyébként Win 11-re. Windows. Azt hiszem Windowsnak hívják. Ez egy ilyen Linux distro, ami full left acte úgy néz ki, mint a Win 11. Van ebből Win 10-es verzió is. Próbálgattuk. Nemrég jártam egy suliba, és ott az egyik srác, ő nagy Linux fan volt, és ő mutatta. Próbálgattuk, határeset, nyilván a Windows programok azok ezzel a Wine-vel, igen, a Wine, nem tudom, hogy mondják, azzal úgy mentek rajta, nyilván nem mindegyik, ha tényleg nem használt semmi mást, csak böngészni, netezni meg, stb. A gépet, simán élhetsz egy Linux-szal. Tehát amikor semmi extra dolog nem kell, nincs számlázó, nincs könyvelő programod, bőven megelégszel egy LibreOffice-szal, nem kell neked a Microsoft Office, nem használ semmi olyan programot, mit tudom én, ami nagyon extra, és tényleg csak azzal megy, Windows-zal megy, akkor simán lehet váltani Linuxra. Simán. Egy az egyben olyan felülete van, mint a Win 10-nek, vagy mint a Win 11-nek. Nekem bejött egyébként. Én mondjuk nem tudok átváltani, meg nem is akarok Linuxra, mert elég sok olyan programot használok, ami nem kompatibilis Linuxal. Úgyhogy én nekem ez így sakmat, mindenképpen Windows.
Ha egyszer majd kíváncsiak vagytok, akkor megmutatom azt is, hogy én milyen gépeket használok, mert hogy én több gépet használok. Sokan kérdezik egyébként. Hát olyan fura. Nem, jó, tökéletes. Na nézzük. Indul-e a gép? Lámpák világítanak. Na, Asus logunk. Ha, már benne is vagyunk a BIOS-ba. Azt mondtam, hogy egy Pentium processzor van benne. Tévedtem. Tipre egyébként azt gondoltam. Nem Pentium, egy Celeron proci van benne. Egy N2840-es, 2,16 MHz-es, vagy GHz-es, bocsánat, 4 GB memória. Hát itt lehet, hogy kelleni fog a 8, meglátjuk majd. A telepítés, frissítés minden után. Windows 8 licensz van, és én úgy gondolom, hogy a Windows 8 licensz, mivel már ezen Win 10 volt, ezért abszolút alkalmas lesz arra, hogy a Win 10-et aktiválja. De ezt is majd meglátjuk. Ha nem, akkor veszünk rá licenszet, és úgy fogjuk odaadni. Nem varezolunk. Gyakorlatilag tök fölösleges a varezolás nekik, mert megvesszük a Windows licenszet, jó, pénzbe kerül, stb. Nyilván nagykereskedelmi áron kapom, ennyi bele kell, hogy férjen. Tehát, hogyha jótékonykodunk, nem fogok Varez cuccot jótékonykodni. 93%-nál tart a Windowsnak a telepítése. Nagyon remélem egyébként, hogy tök jó lesz ez a kis gép. Elkészült a frissítés. Hajnal 3-ra végzett, úgyhogy nem igazándiból volt kedvem már bármit is csinálni vele. Ami biztos, hogy tök jól bírja az aksia, simán bír 2 órát. Leállítjuk a gépet és megnézzük, hogy milyen gyors az indulása. 1-2H is indulunk. Aksiról, ugye ilyenkor visszaveszi a proci teljesítményét. Mindjárt megnézzük, hogy mit mutat. Nem lesz egy villámgyors, tehát azt nem várja senki. 4 GB, egy SSD van benne. Krétára, Ovi krétára tökéletes lesz. Azért annyira nem lassú. Jó, aksi az azt mondja, hogy 64% maradt. 1 óra 58 perc. 2 órát simán bír az aksia. Full parádé. Nem is értem. És akkor Google Chrome. Én azt gondolom, hogy tökéletesen megfelel a célnak. Nincs is más hátra, csak hogy átadjuk a gépet. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót is. Találkozunk legközelebb, sziasztok!